Sziasztok! Ha láttátok a legutóbbi Budapest HIFI Expo-ról készült videómat, akkor tudjátok, hogy van néhány hazai konstruktőr, akinek a szobáját szinte kötelező meglátogatni. Az egyik gyártó, akire tavaly felfigyeltem, az a Híd Audio volt. Nagyon szimpatikus volt számomra, hogy nem tolták túl a biciklit, nem a legdrágább szettjüket pakolták ki, hanem inkább olyat, ami megfelelt a demószoba által támasztott követelményeknek. Sikerült a kezeim közé kaparintani egy komplett szettjüket, dakkal, erősítővel és hangsugárzóval együtt. A mai videóban a hangsugárzóra fogunk koncentrálni, a kiszolgáló elektronikát pedig majd egy külön videóban nézzük meg részletesebben. Szóval ez lesz a mai téma, hamarosan a főcím után. Azt hiszem határozottan kijelenthető, hogy aki az elmúlt több mint 3 évtizedben nem hallott még a Híd Audióról, vagy akár Huszti Zsoltról, az nem csak, hogy barlangban élt, hanem annak a barlangnak még a bejárata is beomlott. A Híd Audio egy legendás magyar márka. Ráadásul nem csak itthon világhírű, mert például az egyik legnagyobb piacuk Franciaország, de Németországban is viszonylag sok terméket adnak el. És hogy miért fontos ez most? Hát azért, mert a Dorn Acoustics márkanév alatt fejlesztett hangsugárzók ugyanehhez a körhöz tartoznak. Azt persze egy adott alkalommal szívesen megkérdezném a Zsolttól, hogy miért nem a Híd márkajelzés alatt futnak ezek a hangsugárzók is, hiszen az mégiscsak egy több évtizede ismert és bejáratott név, de ha tippelnem kellene, valószínűleg a forgalmazó partnerek kívánságai lehetnek a háttérben. Egyébként meglepően nehéz bármilyen érdemi információt találni ezekről az állványos hangsugárzókról az interneten. Ha minden igaz, ez lehet az első YouTube videó is róla. Sajnos a cég honlapja sem nagy segítség, a videó készítésének az időpontjában gyakorlatilag csak a márka logója fogadja az embert. Szóval a legtöbb információt podcastekből és különböző fórumokból sikerült összeszednem, ami hát valljuk be nem túl ideális. Például kisebb detektív munkára volt szükség ahhoz is, hogy kiderítsem, nagyjából mennyibe kerülnek ezek a dobozok. A mai tesztpéldányokat egyébként nem a gyártótól kaptam, hanem egy ismerősömtől kölcsönöztem, így amit most hallottok, az aztán végképp kizárólag az én véleményem, a Dorn Acousticsnak vagy a Híd Audiónak erre semmilyen ráhatása nincs, és ők is pontosan akkor fogják látni ezt a videót, amikor ti, és hát szerintem ez így van rendben. A Dorn Acoustics Anonimo egy viszonylag kompakt, állványos hangsugárzó. A famunka hibátlan, és a súly alapján sem az az érzése az embernek, hogy bármit is kispóroltak volna belőle. A design nincs túl gondolva, hát ez egy klasszikus hasáb forma, mindenféle extravagáns megoldás nélkül. De ennek megvan az előnye is, hát nem kell mindenkinek újra feltalálnia a kereket. Mivel ez nem egy gyártói tesztpéldány, ezért nem volt szívem szétbontani a haverom dobozait, de nincs okon feltételezni, hogy Zsolték ne a kategóriában elvárható minőségi anyagokat és alkatrészeket használták volna fel. Hátul a reflex nyílás alatt kifejezetten masszív, minőségi csatlakozó terminálokat találhattok. Így aki alkar vastagságú kábellel szeretné bekötni ezeket a hangfalakat, annak sem kell attól tartania, hogy majd az lerántja a dobozt az állványról, vagy hogy a kábel súlya kitépi a csatlakozókat a helyükről. A mágnesesen rögzíthető hangszóró selyemeket lepattintva feltárul a hangszóró készlet, természetesen egy klasszikus kétutas elrendezéssel van dolgunk, wavecore hangszórókból megépítve. Az Anonymot először a Kinky Studio EX M1 Plus erősítővel és a Gaster R26 DAC Streamer párossal hallgattam meg. Őszintén szólva az első benyomásaim elég vegyesek voltak, elég sokat játszottam a hangsugárzók elhelyezésével, és végül az vált be, hogy egy kicsit beforgattam őket a hallgatási pozíció felé. Érdekes módon, amikor visszanéztem a korábbi vágóképeimet a Budapest Audio Expo-ról, látszódott rajtuk, hogy a Híd Audio demo szobájában is hasonlóan voltak elrendezve ezek a dobozok, szóval valószínűleg nem véletlen, hogy én is ugyanerre a következtetésre jutottam. Ez lett tehát a kiinduló felállás, mert hát tesztelni úgy érdemes, hogyha egyszerre csak egy komponens cserélünk, nem pedig rögtön az egész rendszert borítjuk fel. A Kinkit és a Gasterdet pedig hát elég jól ismerem, így biztos voltam benne, hogy amit hallok, az valóban a hangsugárzó karaktere lesz. Elkezdtem tehát hallgatni a szokásos teszt zenéimet, amelynek a playlistjét amúgy majd megtalálhatjátok a videó leírásában is. Az első dolog, ami rögtön feltűnt, hogy a tér oldalirányban szinte egyáltalán nem terjedt túl a hangsugárzókon. Ráadásul nagyon határozott, éles szélei voltak a színpadnak. Konkrétan olyan érzésem volt, mint egy vonalzóval meg lehetne húzni a határokat.
A Phantom közép rendben volt, és a színpad mélysége is alapvetően megfelelőnek tűnt. Ami viszont igazán zavarba ejtett az volt, hogy mennyire idegesen viselkedett a hangsugárzó ebben a felállásban. A mélyek túlzóan feszesek és kontrolláltak voltak, de még így is tisztán, szinte torzításmentesen szóltak, igaz, a doboz azért hallhatóan nem megy le a pincébe. Bizonyos számok kifejezetten jól szóltak rajta, elsősorban a modernebb popzenék, mint például a Lakeside Dive felvételei. Ugyanakkor olyan számok, mint a Sledgehammer, vagyis Peter Gabriel klasszikusa meglepően laposnak, sőt, kissé élettelennek tűnt. Egy másik jó példa erre a kettősségre Wungsan I Can't Stand the Rain című száma, ami ugye énekkel és basszusgitárral kezdődik. Az ének kifejezetten szépen szólt az anonimókon, és bár a basszusgitáron azért érezni lehetett, hogy hiányzik belőle egy kis dög, de összességében rendben volt, amit hallottam, egészen addig, amíg be nem jött a dob és a többi hangszer. Na ott, abban a pillanatban teljesen szertefoszlott a varázs. Ezen a ponton elkezdtem gyanakodni, hogy itt bizony valami nagyon nincs rendben, mert én az Audio Expo-n nagyon nem ezt hallottam. Arra következtetésre jutottam, hogy talán itt az ideje a dobozok alá betenni a Híd Audio láncot. Erősen gyanítottam ugyanis, hogy Huszti Zsolték ezeket a hangsugárzókat elsősorban a saját elektronikájukhoz hangolták. Így hát szépen kidobozoltam az Elixir erősítőt és az Abacus S DAC-ot is. Higgyétek el, ha lenne finomabb kifejezés erre a változásra, akkor azt használnám, de itt csak annyit tudok mondani, hogy azt a letaglózóan mást hallottam ebben a felállásban. A következő videóban majd részletesen kifejtem, hogy szerintem mitől lehet ekkora a különbség. Most csak annyit mondanék, hogy a Kinky Studio és a Híd Elixir teljesen eltérő erősítő design filozófiát képviselnek, és én elsősorban erre vezetném vissza a változást. Amit ezután hallottam, az már egészen más kávéház volt. A korábban kissé ideges, túlzóan feszes mélyek szépen megszelídültek. Nem mondom, hogy folyóssá vagy puhává vált volna a basszus, de eltűnt az az érzés, amit a Kinkynél tapasztaltam, hogy például minden lábnobnak mesterségesen rövidnek tűnik a lecsengése. Hiába, ami például a Fine Audio F502-nek kifejezetten jól áll, mert olyan karakterű erősítőkhöz optimalizálták, mint a Kinky, az az Anonymót egyszerűen kibillenti az egyensúlyából. A közép és magas tartomány az én ízlésemhez képest egy picit hangsúlyos, de egyáltalán nem fárasztó vagy tolakodó módon. Inkább csak annyira, hogy minden apró részlet tisztán kirajzolódjon. Egyszer nagyon szívesen látnék egy klippelmérést ezekről a dobozokról, mert van egy olyan érzésem, hogy Zsolték nem a Harman célgörbe mentén hangolták őket, de ez legfeljebb annak lehet probléma, aki a mérés eredményeket szeretné hallgatni, és nem a zenét. A színpad karaktere is megváltozott. Nem vagyok benne biztos, hogy szélesebb lett a tér a Kinky-féle felálláshoz képest, inkább az az érzésem, hogy a Híd Audio elektronika egy kicsit elblőrözi az éleket. Ettől a korábban vonalzóval meghúzott határok sokkal természetesebbé és levegősebbé váltak. A Sledgehammerben továbbra is elférne még egy kis basszus, ugye az egy tipikus 80-as évekbeli neutrális keverés, de egy polcsugárzótól azért ne várjuk el, hogy mély nyomóként viselkedjen. Viszont még ebben a számban is végre a helyükre kerültek az arányok. A zene szépen levált a hangsugárzóról, és azon kaptam magam, hogy hát az elemezgetés helyett egyszerűen csak zenét hallgatok. Összességében egy kifejezetten kellemes hangú rendszert ismertem meg, és abszolút hozta azt, amire az Audio Expo-s találkozás alapján számítottam, és itt most a rendszer a kulcs szó. Úgy gondolom, hogy a Dorn Acoustics Anonymo a Híd Audio saját láncán kívül leginkább valami klasszikus, rendes, kimenőtrafós, csöves erősítővel tudna igazán jól működni. Egyszerűen ilyen karakterű elektronikákkal áll össze a kép. Modern, DC csatolású AB osztályú erősítővel, vagy ne adj Isten D osztályjal szerintem borítékolható a csalódás. Na és akkor beszéljünk az árról, a verebek nagyjából 600 000 forint környékéről csiripelnek. Figyelembe véve, hogy hangminőségben lazán felveszi a versenyt a saját majdnem kétszer ennyibe kerülő Fine Audio F502-eseimmel, szerintem ez egy kifejezetten korrekt ár, és ha azt is hozzátesszük, hogy a teljes Híd Audio lánc árából hangsugárzóval, erősítővel, DAC streamerrel együtt nagyjából csak a Kinky erősítőm jön neki, akkor azért elég figyelemre méltó a tudása ennek a rendszernek. Persze aki basshead, és azt szereti, hogyha lobog a zacsi a mélyektől, az inkább nézzen másik irányba.
Mindenki másnak RetroTech Approved. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, vagy egyszerűen csak tetszik a hozzáállásom ezekhez a tesztekhez, és rendszeres támogatóként csatlakoznátok a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a támogatáshoz szükséges linkeket. Ezeken felül nyomjatok egy lájkot, vagy egy dislike-ot, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg, és kommenteljetek is a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, nem sokára újra jelentkezem.